Sziasztok gyerekek, elmesélek nektek egy mesét a gonosz tolvaj Pistáról. A gonosz tolvaj Pista nagyon gonosz volt, mert a szegényektől lopott, és magának adta. De mivel ő volt a polgármester, ezért ő ezt adónak hívta, pedig nem is tudta, hogy hogyan kell adni. Mert ő csak kapott, ezért hívhatták volna akár kapónak is, de nem annak hívták. Mert az átlag emberek nem kaptak semmit, és ezt a gonosz tolvaj Pista nem tűrhette tovább. Felvette a turbánját és lecsúszott a lépcsőfokokon, majd nem vette észre, hogy a lépcső nem teljesen egyenes, és ezért megfájdult a segge, és ma is ott fekszik halottan. Köszönöm, hogy meghallgattad a mesémet, további szép életet, viszontlátásra és szép meséket. Mondta a gonosz tolvaj Pista, de senki se tudta, hogy hogyan. Hiszen neki nem volt táblája, hogy a gyerekeket verje vele. De viszont a Mari néninek volt 2 is. Szóval lehet tőle kérte folyamatosan kölcsön. De én nem szeretnék többet erről beszélni. Remélem most örülsz, megsértettél. Viszontlátásra.